Szevasztok! Hát itt lennénk egy újabb videóba, egy újabb résszel, és nagyon szar a háttér, tudom, mert csak ez a lámpa van, ami fölöttem van, az van csak felkapcsolva, mert nagy része a családomnak még alszik. És egyáltalán nem tudom, mi lesz ma a program, tehát csak annyi, hogy magammal viszem a telefont, és hogyha érdekeset látok, akkor azt levideózom, hogy megosszam veletek, és esetleg aki nézi a vlogot, aznak mondjuk jó legyen a napja. Na már a terv megszületett, hogy kb. Olyan 5 napot leszünk Győrbe, és lemegyünk Edericre, ott meg 2 napot leszünk, és utána reggel egyből megyünk Szlovénia felé, az is megszületett az a döntés, hogy nem Ausztria felől megyünk, hanem Szlovénia felől. És hát de igazából útközben alakulnak ezek át igazából, mert hogyha esetleg lassúak vagyunk, akkor hát szóval majd elválik később, de azért most is már megbeszéltük, hogy mi lenne az ideális terv. Mondjuk szerintem is ez így tök jó. Ez van, hogy 5 napot maradunk itt, aztán Edericek 2-t. Na, de amiről ebbe a bejelentkezésben most beszélni fogok, az, hogy tudom, hogy sokatokat nem érdekel ez a vlog, ez a Spanyolország meg az, hogy miért videózom le, hogy hol voltam. Nos, akit nem érdekel a videó, az ne nézze meg. Tehát az hagyja a francba, és egyszerűen ne jelezzen vissza, mert akit tényleg nem érdekel, az nem jelez vissza, hogy engem ez nem érdekel. Tehát akit tényleg nem érdekel, az rá sem néz a videóra. És igazából azt sem mondja, hogy nem érdekel. Szóval maximum annyit tudok ebből leszűrni, hogy belém akar kötni, vagy irigyel. Vagy esetleg mondjuk nem tudom. Szóval lehetnek még ennek más variációja is, de általában ezek, akik ide írják, hogy nem érdekel meg izék, azok vagy irigyek, hogy én utazom, vagy ilyenek, vagy pedig csak annyi, hogy kötekedni akarnak. A legtöbbje, szóval nem biztos, hogy mindenki, csak azt mondom, hogy a legtöbbje még mielőtt ebből ilyen nagy konfliktus lenne köztem és mondjuk más nézőm között. Amit nem akarok, mert én szeretem a nézőimet. Igen, egy ekkora szív a nézőimnek, így. Mert néznek, hát és az nekem jó, mert abból nekem úgymond bevételem van. Hát vannak, akik így mondják, hogy bevétel, meg Na tehát ennyi a lényeg, hogyha nem érdekel a videó, ne nézd meg és kattints el, de jó gyorsan, mert ezt a videót azoknak csinálom, akik... Mi van? Már megint nyár utolsó napjaira, meg hát... Tehát, én azoknak csinálom ezt a videót, akiket érdekli, hogy én hova megyek, meg az, hogy mit csinálok, meg ez alatt az idő alatt, meg ilyenek. Szóval én ezeknek csinálom a videót, vagy bocsánat, nekik csinálom a videót, és nem azoknak, akik
akiket nem érdekel. Szóval logikus. Egyébként meg bocs a szar minőségért. Közben kiderült, hogy mi lesz a program. Na most fürödni megyünk a Rábakvelle fürdőbe, és hát amíg odaérünk, addig elmondom, hogy ugye Győrben most van az EOF, hát az ilyen ifjúsági olimpia, ilyen 18 és 17 év közöttiek vehetnek részt ezen az olimpián, és csak Európából jöhetnek. Tehát zúg az egész város az olimpiai hangulattól. Ez az utca nem, mert ez hát eléggé csöndes ez az utca. És ezrével jönnek ide a turisták Európa mindenféle helyről, hogy megnézzék az olimpiát. Szóval csak ajánlom, hogyha nektek is van kedvetek megnézni, akkor gyertek Győrbe. Ti is nyugodtan. Hát mi a tévéből nézzük, nem sikerült jegyet szereznünk rá, nem biztos. Egyébként kétlem, hogy bármelyik őtök most, ha eddig nem szerzett jegyet, akkor szerezne, de azért sok szerencsét. Hát, és megyünk a fürdőbe, és tartsatok velem. És ez a csirke az olimpiának tulajdonképpen a kabalája, és ezt így kirakták így virágokból, vagy kiültették. Na, van kiírva Rábakvelle Győr, ez a fürdőnek a neve, és szerintem nagyon jó, gyertek nyugodtan ti is, hogyha az EOF nem érdekel, akkor ezért is érdemes meglátogatni most Győrt. Utána fürödtünk egy jót, most elmegyünk így kajálni. Hát tudnélik erről a fürdőről, hogy van itt saját büféje, meg minden ilyen. Hát nem csak büféje, hanem ilyen fagyizói, meg minden. Meg van egy másik részleg, ez most zárva van, de itt is lehet amúgy fürödni ezen a részen. Hát szerintem egész jó kis fürdő ez a Rábakvelle. És nagyon finomakat is lehet enni, meg éhesek is vagyunk, úgyhogy megyünk, és eszünk egy kebabot talán. Mint kiderült, hát sajnos ez a büfé zárva volt, úgyhogy a bentibe megyünk. Na de most elmesélek nektek egy sztorit, hát arról az étteremről, ami bent volt. Nos, hát elég késő van, azt tudni kell. Késő volt akkor, amikor oda mentünk, és mondtuk, hogy akarunk vacsorázni, mert akkor kb. Olyan 6 óra tája volt, vagy 7 óra, és akkor mondta, kijött a szakács, hogy tessenek várni, majd jön a pincér. És jött a pincér, és azt mondta, hogy hát sajnálom, de az a helyzet, hogy zárunk. Hát jó, mondjuk ezt megértem, mert késő volt, de a szakács nem tudja elmondani, neki nincs ehhez nyelve, vagy mi? Mert kiküldte a pincért, és ő mondta el. Most nem tudom, és akkor így nem értettük, hogy a szakács nem tudta elmondani, vagy mi van. Hát, és akkor mondtuk, hogy hát jól van, akkor soha viszont látásra, hogy soha többet nem megyünk oda, hát de sajnos ez máshogy alakult, mivel csak az a büfé van nyitva, illetve még az alatta levő is nyitva van, de ott csak ilyen chipseket meg ilyet lehet kapni, szóval inkább megyünk arra hát sajnos, ahol megígértük, hogy nem térünk vissza, de hát úgy alakult, hogy visszatérünk. Ott a menü, hát nem túl nagy a választék. Hát nem is nagyon az a lényeg, hogy nagy legyen a választék, hanem inkább az, hogy jót együnk, azután meg a fürdés a lényeg, hát és innen elég jó a kilátás, és ott a csúszda, hát elég jó kis fürdő ez. Szerintem versenyezhetne Magyarország legjobb fürdőivel. Hát az italomat is kihozták, vagy azt hozták ki előbb, az ételt majd kifogják, ne!
addig is benéki. Király, hogy nem csak saját fagyizója, meg saját büféje van, hanem saját játszótere is. Úgyhogy szerintem nagyon jó. Mi a szar? Hát az én 13 évemmel nem mehetek be. Hát kisebb tárra számítottam, és egy rántott húsra. De legalább laktatóbb lesz így. Hát ez finom volt. És laktató, kb. Olyan 2 napra elég volt. És megyek fürdeni egy jót. De jó. Fog az eső. Épp összekipódik az ajtó. Utána megint kinyílik. Hát, innen nem jön át a videóból, de eléggé erőteljesen zuhog az eső. Talán minden mocsár, meg ilyen. És úgyhogy várhatunk itt a fürdőbe, amíg eláll az eső, és utána megyünk. Hát ez hihetetlen. De közben mondom, hogy nyugodtan jöhettek a fürdőbe, mert nagyon jó kis hely. És hát, hogyha már elegetek van a fürdésből, és az EOF se nagyon érdekel, akkor menjetek sétálni a városba. Mert Győr egy nagyon szép város, hát legalábbis szerintem, úgyhogy érdemes a belvárost is megnézni.